Akármelyik zsebemben nyúlok, csak a nincset fogom. Na, hát tudná kedvelni... Így is. És ez a ferdeképű. Rám ne nézzem, mert még az én szám is rézsút fog állni. És ez a pecsétes zsakett. Nem is kőműves maga, hanem lecsúszott hamis kártyás. Ha mit látsz te? Körbe-körbe kirakva brilliásokkal, az megér vagy? Na mennyit? Hát, Linka, kiúl neked a fogad, mint anyádnak. Nekem meg hosszú fehér szakállam lesz, mint a jóistennek, de kiváljuk, míg összepucorgatom azt a száz pengőt. Ezt a szépséget, he? Na, ezt szánom neki. A pokorból ugrott. Hol vagyok? Országcsoló. Lóz Ivánok. Piszkos fülű, pocsolya kerüggető. Na, hol az a? Izé. Tanulhat egy kis illendőséget. Mi az urak talán okosabbak a szegényeknél, mert a zsebkendőbe pakolják a náthájukat, elteszik, azt egész nap vigyáznak rá. Na, én hisz arany a foglalatot, de én majdnem megvakultam, amikor eldugtam a... Ez az! Jaj, de jó vagy! Azt a büdös pofánat! Te rég vágytam már el! Igen, de muszáj volt! Ja, Istenem! Na mi van? Mit bogarászod hátul? Honnan akar rám törni? Ha meg nincs meg a medál, akkor miért van meg? De ha meg megvan, akkor miért nincs meg? Meghűlök. Nem tudom, mi jutott belém, de... Valami jobból maga a szívemhez szól. És nem tudnék a körmére jutni, míg akkor se, ha nem volna semmi. Attól nem maga lenne kevesebb. Csak a pénze. Hogy is hívják magát? Jézusnak. Olyan a nevetésed, mintha most bújtál volna ki a piros tojásból.